Sziasztok emberek, én Barnabás vagyok, és itt vagyunk egy újabb videóban, amiben voltam a Playten, és mert a barátom elhívott, és vettem néhány dolgot magamnak, csak ne lássátok meg, úgy próbálom rakosgatni őket. Közben egy ollót elfelejtettem elővenni, úgyhogy gyorsan előveszek egyet. Próbálom úgy, hogy minden kevesebb dologgal szedjen, inkább eltakarom a kamerát. És keresek egy ollót. Na, már meg is van, visszaülök ide. Megjutok. Úgy, meg vagyok. Zolló. Akkor nem tudom melyikkel kezdjem. Kezdem ezzel. Nézzétek. Így. Itt van. A bal oldala. Itt az eleje. Ilyen Pókember, Venom, Zöldvonó, Peter Parker, tudja, Pókember, Fehér Venom, vagyis hát gondolom. És itt vannak az esélyek, meg mondjuk itt van egy ilyen az alja. Itt van. Az alap Pókemberhez 1-6-hoz, hogy 6 dobozból 1-ből lehet. 12 az Zöldvonónál, ezen próbálom így fordítva kiolvasni. Itt 6, 12, 6 és 6 az esély. Ja. Akkor nyissuk ki. Nem biztos, hogy kelleni fog az olló, mert nem akarom a dobozukat sem megsérteni. Akkor nyissuk ki. Kis ASMR videó. Ezt dobtam a földre. Na, itt van a doboz. Zörögni nem zörög, csak egy kicsit így, hogy mozog benne a plüss. Ez egy ilyen plüss. A másodiknak majd hát meglátjátok, hogy mi lesz, még azért én sem tudom, hogy melyiket választom. Direkt olyanokat választottam, amíg ilyen filmeket, vagy játékokat ugye hát szeretek, vagy csak szerettem régebben, és akkor hát, hogy emlékek, vagy nem annyira szeretem, de még mindig szeretem olyan dolgokat választani. Ugye 3 dolog van, mert a kajás dolgokat nem fogom azért megmutatni, mert amúgy is ki vannak dobva, meg hát minek mutassam meg, hogy miket ettem. Vicces lenne. Nehéz kibontani. Anélkül, hogy ne legyen semmi baj a doboznak, és ti látjátok, nem én. Mi lett? Ja. Hogy még nem látszik. Na. Úgy. Jó. Jaj. Enni fog ez olló nélkül. Én kitapogatom, hogy mi lesz. A keze eléggé kicsi. Jelszoltam a fotón is, hogy kicsi. Tehát mindegyiknek lapos a feje. Jó, mindegyiknek lapos a feje. De a Gwen Stacy-nek, ez nem lehet a Gwen Stacy, mert annak van egy kapucnia, és én ezen nem érzem a kapucnit.
így kitapogatva. Ez egy külön réteg. Nem kilombontva, ajaj. Élet. Ti látjátok? Ó! De mennyi az esélye? Ennek 1/6-hoz. Nagyon kis cuki. Nem pókember. Mondjuk egy rendes pókembernek jobban örültem volna, de ez is ilyen tök aranyos. Ja, hogy erre kellett nekem az olló. Oké. Levágjuk a seggéről papírokat. Hülyén érezheti magát. Jaj. Na. Valami igazából azt kell tudnotok, hogy én nagyon szeretem ezeket a cuki dolgokat. Meg ezeket a menő dolgokat is, meg mindenféle dolgot szeretek én igazából. De nem mindent, de sok dolgot szeretek. Ez minden olyan lett. Na. Jó, szóval van egy ilyenünk. A második, ez... Gondolkozom, melyik legyen. Nem döntöttem el videó előtt. Szerintem akkor ide a dobozát így mellébb rakom. Csak érti. Jaj. Szóval. Nem. Dobozát be akarom csukni. Jó? Szóval itt a doboza. Akkor bum. Ide leteszem. Úgy. Kész. Jó, akkor következőnek akkor legyen ez. Emberek. Azt mondtam, hogy így még a videó, amikor elkezdtem jobban videózni újra, hogy nem lesz Fortnite-os dolog, de itt van. Itt a láma. Itt egy láma. Ez volt az utolsó ilyen rendes láma, szóval olyan volt, ami nagyobb, és zöld is van benne. Már csak olyan volt ezen kívül. Ez ilyen jó. Ami most szerencsém volt. Ezek a papírok. Erről is le kell vágnunk a papírt. Csak ezzel másmilyen a papír, aminek én örülök. Úgy, kész. Nem már, oda menj. Most pedig rásott a földre. Jó, leszarom. Itt van a láma, ennek nem volt doboz, ez így volt. Jaj. Hoppá, na. Úgy. És most egy párnával támasztottam ki, amit már úgy kb. Hát nem tudom, hát régóta megvan már nagyon. Azzal a párnával támasztottam ki, mert ledobtam az ágyamra a telómat, mert ugye ez olyan, hogy egy kitámasztós volt a tokja, és eltört a tok. És hát, hogy a kitámasztója eltört. Bár nekem így is jó. Gyönyörű szombati nap. Jaj. Most találkoztam életemben először Ung Danival. És nézzétek, hogy nagyon furcsa volt a találkozás. Elmentem WC-re, és ott volt. És akkor kijöttem, és utána pedig hát megtörténtek ugye, hogy odaadtam a rajzot, hajnalig csináltam azért. És itt van, ne tértünk el a tártól, itt van egy Pac-Man-es popfigura. Pac-Man-es popfigura. Tessék, Pac-Man-es. Most vettem észre, hogy lehetne Pac-Man is, Mrs. Pac-Man is. Ez az Inky. Lehetne még Blinky, Pinky, Slide, nem tudom, hogy mondjam, és Blue Ghost is. Hát én ezt fogtam ki. Volt a izé is,
a polcokon a Cilide. Most nekem mostantól az csak Cilide, ez az Inki. De itt van, ilyen király. Ki lehet támasztani. Ezt is így ide lerakom. Úgy. Mindjárt megvan. Ez a pókember mindig el akar dőlni. Ez mindig mindenféleképpen el akar dőlni. Úgy. Sőt, nem is akar, hanem eldől. Úgy. Hol? Na jó. Akkor most megmutatom így rendesen ezeket a dolgokat, és hát így rendesebben. Igazából még kaptunk ilyeneket. De ezek most itt nem fontosak. Ugye? Csomag le. És most egy ilyen póló van rajta. Game mode on-off. Most off-on van, mert nem kockulok. Na, akkor most megmutatom rendesen. Kocban fogok aludni. Pókember gonosz. A cetligével minden rossz lesz. Na jó, akkor most megmutatom. Na, akkor most jöjjön a megmutatás. Megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és akkor sziasztok!